Szóval az előbb meg volt a beköszönő, azt külön fogják látni, nem tudtam megfordítani a kamerát miközben meg. Szóval ott írnak gyerekek a küszök, vagy nem tudom, nézzétek, folyamatosan pezseg a víz. Rablás hátán. Úgyhogy most nem tudom, valahogy megpróbálom ezt dokumentálni, ezt nem fogjátok elhinni, ha csak úgy mondom. Egy a lényeg, hogy a part szélében landoljon a csali. Na tessék, ez tipikus, ugye most izgulok, és akkor jó elrontom az egészet. Nézzük újra. Majd ezt kivágjuk, ezt a részt. Ott volt az ütés. Meg is van. Tessék, amiről beszélek. És már tör ki. Egyszerűen hihetetlen, mondom, ami itt megy. Gyerekek, ott a hal. Várjátok, nem tudok halat fárasztani. Oda néz. És nem kicsi balinak. Oda néz. Nem látszik minden. Oda néz. És itt a gyönyörű balina.